Önéletrajz. Az 1733. esztendőben születtem az alsó-ausztriai Rórau községben. Megboldogult apám bognármester volt, Harrach gróf jobbágya, a zenének természettől fogva igen nagy kedvelője. Hárfázott anélkül, hogy egyetlen kottafejet ismert volna. Én meg 5 éves fiúcska koromban rendre utána énekeltem egyszerű kurta darabjait. Ez késztette apámat arra, hogy Hainburgba adjon az ottani rokoniskolamesterhez, hogy nála a zene alapelemeit elsajátítsa. A mindenható Isten kivált a zenében oly könnyedséggel áldott meg, hogy 6. évemben már teljes biztonsággal énekeltem a miséket a kóruson. Hétesztendős koromban Rajter karnagyúr véletlenül hallotta gyenge, de kellemes hangomat. Azonnal magához vett a bécsi muzsikaházba, ahol az éneklés tudománya mellett igen jó mesterektől zongorát és hegedűt tanultam. A Szent István székesegyházban nagy sikerrel énekeltem a szoprán szólamot 18 éves koromig, amikor végül is elvesztettem a hangom. 8 teljes évig kellett ezután tanításból szűkösen tengődnöm. Ebben a nyomorúságos robotban sok zseni megy veszendőbe, nem lelvén időt tanulásra. Magam is tapasztaltam ezt, és még ennyit sem tudnék, ha zeneszerzői buzgalmam meg nem toldom az éjszakával. Végül abban a szerencsében részesültem, hogy a zeneszerzés alapjait a hírneves Porpora úrnál elsajátíthattam. Morzsin gróf úrhoz kerültem, mint karmester, tőle pedig Eszterházi herceg úr őkegyelmességéhez, akinek szolgálatában élni és meghalni kívánok. Írtam operákat, melyek ő császár és királyi felségének jelenlétében kerültek előadásra. Egy oratóriumon Bécsben lett bemutatva. A kamarazene stílusban a berlinieken kívül csaknem minden nép tetszését elnyertem. Ők műveimről szóló kritikáikban az egyik heti lapban az egekig magasztalnak, a következőben 60 öl mélységben a földhöz vágnak. Legnagyobb becsvágyam, hogy a világ annak lásson, ami vagyok. Becsületes embernek. Egyetlen óhajom, hogy ne bántsam meg sem fele barátaimat, sem legkegyelmesebb hercegemet, még kevésbé az én végtelenül irgalmas Istenemet. Maradok teljes tisztelettel Josephus Haydn, Eszterháza, 1776. július 6-án.
Thank you.